A szlovákiai magyar pedagógusok Vas Lajos kórusának összejövetelét tartjuk itt most Komáromba. Októberben vagyunk, és készülünk az énekkar 60 éves jubileumára, és az a megtiszteltetés ér bennünket, hogy Tóth Péter zeneszerzőt itt köszönhetjük körünkben, akitől kaptunk ajándékba egy darabot, aminek egészen szokatlan a címe, az egy címe, hogy Falvédő szvit. De egy picit visszaugornék még régebbre, mert nem is ez az első darab, mert az a megtiszteltetés érte már korábban is az énekkart, hogy mi kaptunk a 45 éves jubileumra, és a ajándékot Csontos Vilmos versére írt, segítsetek, mi volt a címe? Fáradt már a madár. Az 50-es jubileumra is kaptunk egy művet ajándékba, az pedig az Őriz angyal volt, és ez a harmadik darab. Úgyhogy először is szeretettel köszöntünk körünkben, nagyon-nagyon örülünk, hogy itt vagy. Mi már régebben tegezzük egymást úgy, hogy szerintem nincs akadálya, vagy legalábbis remélem, hogy természetesen tegeződhetünk. Úgyhogy nagyon örülünk, hogy itt vagy, és nekem így elsőre az lenne a kérdésem, hogy ugye ezek a falvédőszöveg, tehát falvédőszvit, amikor először láttam ezt a kottát, kinyitottam, és így végigolvastam, és persze jókat kacaráztam rajta, meg nagyon ötletesnek tartottam ezt a darabot. Az a kérdésem, hogy jutott eszébe a zeneszerzőnek egy ilyen szövegeket, ezeket a falvédő szövegeket összegyűjteni, megzenésíteni, hogy ez kórusműre kívánkozik. Erről, ha egy kicsit mesélnél nekünk. Az a helyzet, hogy egy zeneszerző egész életében szövegeket keres. Verseket, megzenésíthető prózát, bármit, amit kórus elé lehet tárni, vagy Isten adja dalformában, szólistával elő lehet adatni. Hát lévén is, túl vagyok 115-118 kórusművön, ez a keresés, ez egy folyamatos állapot, attól kezdve, hogy elkezdtem ezzel a szakmával foglalkozni. És az ember mindig szeretne valami különlegeset találni, mert 112. kériét megírni nem annyira izgalmas számomra, mint valami olyan szöveget, ami még nem volt soha. És teljesen véletlenül futottam bele valahol egy kiállításon, vagy nem is tudom pontosan hol, egy falvédő szövegbe, ami annyira megtetszett, hogy talán le is fotóztam magamnak, hogy ez még jó lesz valamire. És aztán egyszer csak így beugrott egy ilyen gondolat, hogy mi lenne, hogy ezekből a falvédőkből állítana az ember össze egy kórus szöveget, és elég sokat kellett keresni az interneten ahhoz, hogy sokat összeszedjek, hiszen azért egy ilyen 6-7 perces műben, mint a tietek is, rengeteg sor kell. Ugye egy falvédő általában 2 soros, maximum 4 soros, tehát nagyon gyorsan elfogynak a szövegek, sok falvédőt kellett végignézegetni, és aztán utána ezeket valamilyen módon összerendezni, tartalmilag leginkább, hogy hogyan adják ki egymást mondjuk így versek, hogy valami fajta folyamata legyen az egész kórusművet. Úgyhogy elég sok dramaturgiai munka volt még túl a gyűjtésen, abban, hogy ez a darab végül is összeáll valamilyen módon. És bevallom férfiasan, kicsit féltem, amikor elküldtem neked, hogy mit fogsz hozzászólni, mert ezek a szövegek ugye kicsit ironikusak, kicsit patetikusak, kicsit szépek, kicsit tréfásak, groteszkek, ki mit lát bennük, és kicsit izgultam, hogy te hogyan veszed ennek a humorát, vagy egyáltalán, hogy egy ilyen ünnepi alkalomra lehet-e egy ilyen művet átadni ajándékba. Én megmondom őszintén, én nagyon örültem neki. Most picit visszatérek még egyszer, tehát az előző 2 mű, amit ajándékba kaptunk, az Csontos Vilmos verse volt az első. Tehát, hogy felvidéki magyar költőnek a versét zenésítette meg Péter, a második egy arkaikus népi imádság. Tehát mind a kettő egy nagyon komoly, léleksimogató, ugyanakkor teljesen más karakterű, mint ez. És egy 60-as jubileumon nekünk ugye megvannak a darabjaink, hogy mi mindent kell előadni, és annak egy ilyen tréfás hangulatú, kicsit néha ilyen fricska, kicsit jóleső érzés így. Tehát ez nekem nagyon bejött az utcámba, nem tudom, hogy akkor, de azt vettem észre, hogy a kórustagok is nagyon élvezték, és nagyon élvezik, és szeretik énekelni, úgyhogy én nagyon üdvözöltem, és szerintem az egész kórus. Köszönöm szépen. Ha már visszatérünk az első 2 műre, nyilván az első alkalom, amikor egy
szlovákiai kórusnak, magyar kórusnak ír az ember, akkor megpróbál alkalmazkodni ez a világhoz, és nyilván szándékosan kerestem olyan költőversét, ami kapcsolódik hozzátok. A második alkalommal fontos volt, hogy magyar nyelvű legyen, nekem nagyon fontos volt, hiszen egy magyar nyelvű közösség énekli ezt a művet a határon túl. Ez sokkal fontosabb számomra, mint hogy Magyarországon magyarul vagy latinul énekelnek a kórusok. Tehát nekem ez fontos kérdés volt, és amikor megkaptam tőled a szíves felkérést, hogy erre az alkalomra is komponáljak valamit, akkor evidens volt, hogy magyar nyelvű szöveget fogok választani. Csak ebben a pillanatban beindulnak ugye a nehézségi faktorok, hogy jó, de milyen szöveget, élő költő, határon túli költő, népi szöveg, de mostában túl sok népi szöveget írtam már, hogy magam szerint túl sokat, nem akartam még egyet választani, népi imádságot, archaikus imádságot, ráadásul legutóbb is az volt, az ember nem adja kétszer ugyanazt az ajándékot, tehát hogy így is jött ez a gondolat, hogy ha neked tetszik, akkor legyen ez a szöveg, vagy ez a darab, mert azt gondolom egyébként, hogy valóban egy ünnepi alkalmat nem negligál, hogyha egy könnyebb, tréfásabb, vagy könnyebb gondolatokkal társított művet énekel a kórus, nem kell mindig a legnagyobb, legfajsúlyosabb gondolatokat elmondani. Ugye ezek a falvédők, hát múltunk beszédes emlékei, ezek a hímzett falvédők, és a szövegei azok a legkülönbözőbbek. Tehát ott a házi áldásról kezdve nekem azért is ez kicsit kellemes, tehát hogy kedves meglepetés volt, hogy én még abban a korban nőttem fel, meg ott szocializálódtam, ahol még ott volt nálunk is kint a falvédő, és ugye itt a legkülönbözőbb szövegek jelennek meg ebben, ezeken a falvédőkön, tehát hogy a népdaltól kezdve a műdalon keresztül a magyar nóta, különböző érzelmes vagy humoros tartalom jelenik meg, és ebben is van több magyar nóta is. Tehát, hogy én azt elénekeltem mindig a kórustagoknak, hogy mi az eredeti magyar nóta, hogy azért azt is hallják, de amit itt megtanultunk ezzel, hogy az annyira szinte átírta a régi dallamot, hogy már azt se tudom, hogy melyik a régi, mert hogy ez is annyira az a stílus, az a magyar nóta, szerintem nem tudom, ez mennyire volt tudatos, hogy azt a stílust megőriz, de ugyanakkor mégis teljesen új köntösbe öltöztesd ezeket a szövegeket. Valószínűleg tudatos volt, vagy tudattalanul tudatos volt, hiszen ezek a szövegek, hát minden szöveg azért hordozza a zeneiségét is, az, hogy milyen zenét nem vett le magáról. Ilyen szempontból szerencsés, hogy én nem ismertem ezeket a dallamokat, tehát én általában olyan népdalszövegeket használok, amiknek nem ismerem a dallamát, vagy nem feltétlenül ismerem, mert nekem zeneszerzőnek sokkal inspiratívabb, hogy a saját zenei gondolataimat hogyan rakom össze. Nyilván ezek a falvédő szövegek, hogy te is mondod, ezek a népies műdalok világát hordozzák nagyon sok esetben, és számomra kimondta jó volt, hogy egyfajta ilyen áthallással születtek meg hozzá a dallamok. Nyilván tudatosan, de olyan szempontból meg szerencsés volt, hogy nem kellett megküzdenem azzal, hogy egy ismert dallamot harmonizálok meg, vagy egy ismert dallam ellenére komponálok egy másik dallamot. Én ott is látok benne egy pici ilyen humor jelleget, de ezt is nem tudom, hogy tehát néha azt van, hogy hát az ember azt mondja, én azt gondoltam, hogy a zeneszerző meg rávad, hogy gondolta a fene, hogy például van ott ugye az a főzni, sütni nem nehéz, és akkor az ismétlés, hogy ha van hozzá elég pénz, és akkor már nem az a félyes dallam végjön vissza, hanem mintha lekonyulna a dallam. Nyilván ott egy harmóniaváltás, és ugyanez a dallam jön vissza, hogy nékem olyan ember kell, ki kocsmába nem jár el, és ott is bizony a vége. Tehát, hogy bennem így ezt is hozta el, hogy ha van hozzá elég pénz, hát van elég pénz, hát abból sosincs elég. Van olyan férfi, aki nem jár el a kocsmába, hát ez, úgyhogy nem tudom, ez tudatos volt, vagy ez csak így a harmónia? Nem, szerintem tudatos, vagy szóval hogy ezeket nehéz megfogni, hogy egy komponálás során, hogy nagyon sok mindent végig gondolunk, de igazából ezek olyan gyorsan futnak végig a fejünkön, ezek a gondolatok, hogy nehéz megmondani, hogy mennyire tudatos, vagy mennyire tudattalan egy ilyen komponálás. Azért elég régóta űzöm ezt a szakmát ahhoz, hogy bizonyos választási
lehetőségek, amik másodperc ezred része alatt futnak át az ember agyán, eldönti az ember, hogy erre hajlik, arra hajlik. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy minden zeneszerző tudatos, az a kérdés, hogy ez a tudatunk ez milyen gyorsan dolgozik, vagy mennyi időt szánunk rá, vagy mennyi időt kell rászánni. Hiszen vele gondolsz, az is tudattalan, tudatos döntés, hogy milyen harmónia jön a másik után, hogy hol váltunk, hogy melyik gyors rész után melyik lassú rész jön, hogy a szövegeket hogy rakjuk össze, hogy ez rengeteg különálló 2 soros, 4 soros versecske tulajdonképpen, hogy hogyan gyúrom össze őket egy egészé. Ezek azért nem úgy van, hogy az ember leül a papír elé és akkor tologatja órákig, hanem a fejében járnak a gondolatok, és hopp, ja, ez evidens, hogy ez ide jön, hopp, ez természetes, hogy oda jön, ja, ezt itt most kihagyom, mert hogy. Tehát, hogy a szakma ilyenkor elkezd dolgozni az emberben, már úgy értem, a szakmai tudás, és nagyon gyorsan döntünk. De azt gondolom, hogy ha te ezt belehallod, akkor benne van, és akkor benne volt az én döntésemben is nyilvánvalóan, mert nincsenek véletlenek. Számít ilyenkor, ahogy milyen együttesre írod? Abszolút, abszolút. És nagyon jó dolog, ha az ember tudja, hogy milyen együttesre komponál. Tehát a nehézségi foka, az ambitusa, sok minden az ember... Na és látod, ez is egy olyan dolog, hogy amikor mondjuk egy ilyen felkérést kap az ember, akkor már nem gondolkodom komponálás közben, hogy írok-e 2 vonalas át, vagy nem írok, mert hogy evidens, hogy nem írok, hogy írok-e, nem tudom, kis C-t a basszusnak, vagy szóval érted, ezeken akkor már nem gondolkodsz, mert ez benne van abban a keretrendszerben, amit tudsz egy kórusról. És abban a pillanatban már ezen nem kell menet közben gondolkodni, mert eleve a gondolatok úgy jönnek, hogy beleférjen ebbe a világba. Tehát ezeket a szövegeket már a felkérés után válogattad össze? Tehát utána részben már korábban elkezdtem gyűjtögetni ilyen szövegeket. Nekem van egy külön mappám, amiben rengeteg szövegötlet van, vagy olyan vers, vagy versfordítás, vagy bármi, amit valahol találok a neten véletlenül, azokat berakom oda, és amikor jön egy felkérés, akkor az ember elkezdi nézegetni a mappát, hogy igen, volt itt valamikor valami, ami esetleg jó lesz, nagyon ritkán találja meg az ember egyébként tényleg azt, amit keresett, viszont nagyon gyakran eszünkbe jut egy másik gondolat ugyanarról, tehát hogy ez egy állandó, ugye Puccini mondta magáról, hogy egy életen át ugye vadásztam kacsákra, gyors autókra és nőkre, illetve librettókra leginkább, tehát hogy én a librettókra vadászom folyamatosan, tehát a jó szövegekre, mert hogy ebből élek, nekem fontos, hogy legyen egy utánpótlás folyamatosan. Szerencsére az internet, és az, hogy az internethez olyan könnyű ma már hozzájutni, ez pokoli nagy segítség, tehát beüti az ember, hogy falvédők, akkor millió találatot ad ki. Nem mindegyik hasznos, de nagyon sok olyan van, ami hasznos, akkor az embernek már csak le kell gépelnie ezeket a fényképeket, amik fönt vannak a neten, és valamilyen módon sorba rendezni. Mi is csináltunk egy ilyen sorba rendezést. A művetben szereplő falvédőket próbáltuk megkeresni és visszakeresni, és úgyhogy ezt azért jó lenne, hogyha majd mindenki megnézné, és egy olyan címet adtunk ennek a sorozatnak, hogy Hímzett melódiák, Tóth Péter falvédő szvit darabja nyomán. És nekem az a tervem, hogy ezt a jubileumi koncerten is, ezt vizuálisan is ki kéne vetíteni a közönségnek, mert tehát hogyha főleg a fiatalabb nemzedékből nagyon sok olyan ember van, hogy azt mondom, hogy falvédő szvit, ez senki nem mond nekik semmit. Tehát persze, hogy a konferáló szövegbe azért ezt az ember fölvezeti, de egész más, hogyha látják is ezeket a falvédőket, úgyhogy örülnék, hogyha ezt a sorozatot most végignéznéd, meg majd a kórustagok is végignézik. És mindegyiket megtaláltátok? Mindegyiket, nem tudom, talán mindegyiket nem, de próbáltuk sorba rendezni ezeket, úgy, ahogy a műben szerepel sorba. Tehát itt visszamegyek, csak nektek is mondom, tehát szeretet, szerencse, boldogság és béke, legyen hajlékunk állandó vendége 2 angyal mellette. A következő, az én konyhám azért fényes, mert a férjem nagyon kényes. A következő, ki az urát szereti, jó ebédet főz neki. Aztán ki az urát szereti, jó ebédhez főz neki, a szöveg ugyanaz, de más a hímzés, más a kép. Főzni, sütni nem nehéz, ha van hozzá elég pénz, ez is ugye szerepel a szvitben. Ízes gyümölcs, díszes kosár, élvezd az életet, mert repül, mint a madár.
Minden madár az én bánatomat zengi, ahogy én szeretlek, nem szeret úgy senki. Ugye ezek a nótaszövegek, amik benne vannak. Halvány sárga rózsa, ha tudnál beszélni, elmondanád nékem, nem érdemes élni. Fehér sejem, csipkés szélű, drága kicsikendő, súgd meg nékem, mondd meg nékem, mit hoz a jövendő. Ez is egy ilyen nagyon piros cseresznye csüng az ágon, ez a kislány lesz a párom. Ne járjon a férj a konyhába, ugye abban azzal a ritmussal mondom, hogy a műben van, ne járjon a férj a konyhába, ne szóljon az asszony dolgába. Világon a legszebb ország, édes hazánk, Magyarország, ugye ezzel ér véget a zene egy ilyen gyönyörű, monumentális záróakkorddal. Hát nem is lehetne másképp. Hát nem is lehetne másképp, igen. Természetesen. Úgyhogy ezeket így összeválogattuk. Ez szép, szerintem ez jó ötlet, hogy kivetítjük. Abszolút igen, jó ötlet. Igen. De ha kell, még én is körülnézek, mert nyilván én is lementettem őket valahol, hogy ha kell, akkor. De szerintem szép lesz, jó gondolat. Köszönöm szépen. Átadom a szót a kórustagoknak. Biztos ti is kíváncsi vagytok egyre másra Péterrel kapcsolatban. Bármit lehet kérdezni, nem csak a művel kapcsolatban. Én csak azt szeretném kérdezni, hogy gyerekkorodból emlékszel-e arra, hogy konkrétan találkoztál falvédővel, nagymamánál, keresztmamánál, faluhelyen? Abszolút. Édesapám zalai, és évente legalább 2-3-szor voltunk emiatt Iklót Bördőcében, ahonnan ő származik. Az igazi parasztház, ez a tiszta szoba plusz konyha típusú ház volt, ahol természetesen a Sparhelt fölött ott volt a falvédő, illetve gyakorlatilag minden rokonnál, ahol egyébként ott jártunk a faluba, ott voltak a falvédők, és nekem gyerekként ez nagyon tetszett is, mert hát valami különleges volt a szövege, különleges volt a kinézete, a mintázata, mindegyik más volt egy kicsit, úgyhogy ez abszolút ismerős volt gyerekkorom óta. Engem az érdekel, hogy ritkán adatik meg nekem, hogy egy húsvérzeneszerző van a közelébe, hogy a gyakorlatban ez hogy működik maga a zeneszerzés, tehát például ezt a művet egy napig, 2 nap alatt, vagy 2 óra alatt össze lehet hozni? Vagy hogy működik ez a gyakorlatban? Hát ez nagyon, nagyon nehéz kérdés. Van olyan kórusmű, ami néhány óra alatt megszületik, és van olyan, amelyik több hétig tart. Ugye a több hetet persze nem úgy kell érteni, hogy reggel 8-tól délután 4-ig az ember komponál, mert van egyéb dolgunk is az életben, de inkább úgy kell érteni, hogy nehezebben áll össze az ember fejébe. Mondjuk egy ilyen nagyobb lélegzetű mű, mint ez, nyilván több gondolkodást igényel. De mindig el szoktam mondani, hogy a komponálás nem ott kezdődik, amikor leülünk a gép elé és elkezdünk írni, hanem sokkal-sokkal korábban. Például, amikor az ember elkezd szövegeket válogatni, elkezd végig gondolni, hogy mit lehetne ebből kihozni, hogy milyen vegyes karra, milyen egynemű karra, hogy milyen ambitusban gondolkodjunk, tehát nagyon sok minden már fejben zajlik, mire az ember elkezdi leírni. Emlékeim szerint ez egy hosszabb folyamat volt, éppen azért, mert a ciklikussága miatt végig kellett gondolni, hogy melyik szöveg, melyik után jön. Tehát volt egy elég hosszú dramaturgiai játszadozás a szövegekkel, hogy hogyan segítik egymást a szövegek, hogyan fejlődik idézőjelben a történet, hogy melyikek azok a szövegek, amik inkább a konyháról szólnak, a mulatozásról, melyik a szerelemről, a bánatos szerelemről, és így tovább, hogy ezeket egy csokorba rakja az ember, és utána kezdődik el maga a zeneszerzői része. Az pedig nagyon kiszámíthatatlan, hogy mennyi idő alatt történik meg. Tehát, és azt szoktam mondani, hogy a jó munkához is idő kell, meg a rossz munkához is, és a gyorsan komponált művek is lehetnek rosszak, meg a lassan készültek is, tehát hogy ebbe igazából nincsen nagy igazság. Én aránylag gyorsan komponálok egyébként, de valószínűleg éppen azért, mert mire elkezdem írni, addigra már nagyjából megvan a fejemben, hogy mit szeretnék hallani majd tőletek, például ma itt. Azt szeretném megkérdezni, mi inspirál, ahogy említetted, hogy mindig a jó vagy a zeneszerző többnyire szövegeket keres, vagy mindig szöveget keres, és mi az, ami a szövegeken kívül esetleg inspirál téged, amit így megemlítenél, vagy ilyen emlékezetes múzsa volt számodra? Olyan nehéz kérdés. Mindig múlik tehát különböző módon komponálunk. Vannak felkérésre, konkrét felkérésre. Én például nagyon sokáig
én 90-ben diplomáztam, és legalább 6-7 évig nem írtam csak és kizárólag magyar nyelvű műveket, mert az volt a meggyőződésem, az ember azért ír kórusművet, hogy el akar mondani valamit, és az fontos, hogy értsék az emberek. És a latin számomra egy nagyon áttételes nyelv ahhoz, hogy elmondjunk valami számomra fontosat. És aztán jött egy felkérés Szegedről, a Egyház Zenei Fesztiválról, egy elég tisztességes anyagi megtámogatással, és akkor az ember elkezd gondolkodni, hát tulajdonképpen latinban is lehet találni olyan szöveget, ami nekem jó és fontos, és akkor a múzsa hirtelen átértékelődik egy másik irányba. Aztán, ahogy említettem, amikor arról van szó, hogy például a rádió gyerekkar felkérésére komponáltam, akkor fontos volt, hogy magyar nyelvű legyen, pedig akkoriban már rengeteg latint írtam, mert azt gondolom, hogy a magyar rádió gyerekkar az magyarul énekeljen. Mint ahogy azt gondolom, hogy egy szlovákiai kórus is, ha a magyar kórus, hogyha van egy ilyen lehetőség, akkor magyarul szólaljon meg, mert ezek fontos pillanatok. Tehát nagyon sok minden múlik. Volt olyan szöveg, főleg ez inkább, amikor elkezdtem a pályát, nagyon sokszor úgy olvastam verseket, hogy jegyzeteltem, ember fölütti a Vörös Sándor összest, és akkor azt mondja, hogy jó, 62. oldal, mondjuk gyerekkar, kérdőjel, 122. oldal, vegyes, és akkor van egy hosszú listám, amiből aztán vagy készülnek művek, vagy nem. De ugyanígy van egy komoly kötetem, amiben magyar népi szövegek vannak, azokat ugyanúgy szoktam jegyzetelni, és amikor arról volt szó, hogy kellene egy ciklikus, nagyobb sorozatot írni a Tamási Lászlóéknak, Kölcsei Kórusnak Debrecenbe, akkor beugrott, hogy nekem már van egy megkezdett gondolatsorom, amiből aztán születtek a magyar madrigálok. Tehát, hogy nagyon nehéz megfogni azt a pillanatot. Nagyon ritka az, hogy ember elolvas egy verset, és azt mondja, igen, ezt nekem most holnap meg kell írnom. De ilyenre is van példa egyébként, amikor az ember Szóval, hogy nem könnyű, és nem mindig akkor írja meg az ember, amikor szembe jön vele, mint ahogy szokták mondani, hogy a múzsa, meg a múzsa csókja, persze, meg az élmények, de azok azért nem úgy van, hogy az ember elutazik Taorminába, és akkor megfesti mint a Csontvári. Nekem az eltelik sok év, mire az élmény, ami akkor ért, az valamilyen módon megjelenik a zenében. De lehet, hogy másnál az máshogy van. Még egyet kérdeznénk, hogy van-e esetleg olyan műfaj vagy mű, ami így az álmod lenne, vagy amit még nem írtál meg, és mindenképp szeretnél megírni? Őszintén szóval nincs. Azt gondolom, hogy írtam operát, vonós négyest, versenyművet, rengeteg kórusművet, szóló hangszeres művet, kamara zenét. Elég nagy most már a műjegyzék. Nincs olyan műfaj, amivel még musicalt is írtam, az sokáig nagy álmom volt, úgy hozta az élet, hogy az is megvalósult, írtam oratórikus műveket, ezeket elő is adták. Úgyhogy tulajdonképpen azt gondolom, hogy nincs olyan műfaj, amit ilyen vágyott műfaj. Az a helyzet, hogy nyilván az ember praktikusan olyan műveket ír, amiknek az előadása hamarosan meg tud valósulni. Ilyen egy kórus, ilyen egy kamaramű, egy szóló hangszeres mű, főleg, hogyha konkrét előadók kérik az embert, hogy írjon nekik. Nyilván szívesen írok operát, de azért azt tapasztaltam, hogy egy operát előadatni, hát az nagyon sok év munka, és nagyon sok szerencse, hogy eljusson az ember oda, hogy előadják. Írtam filmzenéket, amiket szerettem csinálni, írtam színpadi zenéket, amiket szintén szerettem csinálni. Azt gondolom, hogy szerencsés ember vagyok, mert nincsenek ilyen kiéletlen vágyaim, hogy jaj, de pedig mennyire jó lett volna, ha én azt megírhatom. Kevés művem van a fiókba, ami jó hír, már nekem. Úgyhogy köszönöm szépen, jól vagyok. Örülök, hogy Tamási Lacinak a neve is szóba került. Ugye ő elég sokáig vendégkarnagyunk volt ebben a kórusban, a Kölcsei Kórus vezette Debrecenben, és ide havonta járt közénk, és a mostani vendégkarnagyunk is Oli, a Kölcsei Kórus, tehát hogy valahol egy ilyen... Van egy kapcsolódási pont. Én még azt szeretném kérdezni, valahol olvastam, hogy tehát, hogy a nagyvilágban mindenhol játsszák, vagy éneklik a darabjait, tehát, hogy 3 kontinensen... Északi sarkon nem, képzeld el, az egy kicsit föl vagyok háborodva, de való igaz, hogy nagyon sok helyen
tényleg. És tehát a kórusműveket és a magyar nyelvű kórusműveket is énekli az idegen nyelvű közönség, vagy ezek inkább a latin szövegűekre Szerintem van? inkább a latin nyelvűek, illetve Izlandon izlandi nyelvűt, mert ilyet is írtam. Ezek mindig ilyen véletlenek, hogy alakul a sor. Összehozott az élet egy Izlandon élő zeneakadémián néhány évvel fölöttem járó karnagy hölgyel, illetve testvérével is, mind a ketten kint élnek Izlandon. Számukra írtam kórusművet, ők segítettek, hogy izlandi szöveg kerüljön rá, tehát ezek ilyen véletlenek, de nyilvánvalóan egyébként, hogy nem a magyar nyelvűeket éneklik alapvetően. Bár érdekes, hogy nagyon sokáig Kocsár Miklós műveit, a magyar nyelvűeket is énekelték Japánban. Ugye erre szoktuk mondani, hogy Japánnak teljesen mindegy, hogy magyarul, vagy angolul, vagy latinul énekel, pont ugyanolyan idegen, mint nekünk a japán, tehát megtanulni neki pont olyan nehéz, de ez megszűnt ez a világ, azt látjuk, ugye, feleségemmel csináljuk a Kontrapunkt zeneműkiadót, és folyamatosan látjuk, hogy milyen műveket rendelnek külföldön, és kizárólag latin vagy angol nyelvű művek mennek külföldön. Tehát megszűnt ez a világ, hogy a japánok hajlandók magyarul énekelni. Lehet, hogy a Kecskeméti Kodály Intézetbe végzett néhány karnagy elvisz néhány magyar nyelvű művet haza, de alapvetően ez már megváltozott. Nem érdekli az embereket a magyar nyelv. Én a latinnal meg úgy vagyok, hogy persze írunk latinul, de egészen más zenét írok, latin kórusművet, mint magyar nyelvűt, mert egy latin nyelvnél nem annyira fontos számomra a nyelv, abban a pillanatban sokkal erősebb a zenei vonal benne, ott sokkal több polifóniát használok, ami ugye az nem a szövegértést erősíti, mint tudjuk. A magyar kórusműveknél meg sokkal inkább vigyázok rá, hogy a szöveg jól érthető legyen, mert azért választunk egy szöveget, még ha ilyen ironikus is, mint a falvédők, mert pont azt akarjuk, hogy értse mindenki abban a pillanatban, hogy kimondjuk, szemben mondjuk egy latinnal, ami nagyon áttételesen. Persze tanultuk, tudjuk, hogy mit jelent, de azért az egy egészen más dolog, mint amikor face-to-face, hogy egy magyar kifejezést használják. Szóval érted? Igen. Kórustagok még esetleg? Itt a nagy lehetőség, zeneszerző is még él, ahogy mondani szokták. Én még egyet kérdezem. Csak nyugodtan. Hogy van-e olyan zeneszerző elődöd, vagy nem is tudom, aki hát nem is tudom, hogy megint az az, hogy inspirál, de hogy aki hatást gyakorolt rád, vagy merítesz esetleg az ő munkásságából? Vagy? Van, több is. Amikor konzis voltam, tehát középfokon tanultam, akkor mint mindenkinek, aki kezdi ezt a pályát, voltak hullámvölgyek az életemben, és nem nagyon találtam a helyemet, hogy milyen zenét kéne írni, mert amiket én szerettem, azt akkor éppen nem szerették a hivatalos szervek, és így tovább. És akkor hallottam meg a Kocsár Miklósnak a 3 Nagy László női karát, a Pereg a hópor, a Micsoda madár, és az engem olyan elementáris erővel hatott rám, hogy akkor azt mondtam, hogy akkor mégiscsak érdemes csinálni ezt, hogy ha ilyeneket is lehet írni, ha neki lehet, akkor hát, ha majd egyszer nekem is lehet. Ez volt az egyik ilyen, aztán évekkel később Zeneakadémián hasonló válságban voltam, amikor egy barátom énekelt a Liszt Ferenc kamarakórusban, Párkai tanár úrnál, és ellopott egy Orbán kottát, a motettát, fejvesztés terhe mellett, de valahogy kicsempészte a próbáról, és megmutatta nekem. Az volt a következő, amikor azt mondtam, hogy itt valami egészen más dolog is van a világban, mint amit mi addig gondoltunk, hogy nem csak a Kodály és a Bartók van, hanem itt megnyíltak új irányok. És persze az ember, amikor eltelik sok idő, akkor rájön, hogy az Orbán is ugyanúgy a Kodály világból jött, a Kocsár is ugyanúgy, csak ők megtalálták a maguk útját, maguk módját, és ezek nagyon erősen hatottak rám abban az értelemben. Remélem nem lettem epigón, de abban az értelemben igen, hogy az ember szabadon gondolkodhat, olyan utakat is elkezdhet, amikről azt gondolta, hogy nem járhatók, vagy nem szabad járni őket. Kiderült, hogy mindent szabad, és ez jó érzéssel tölt. És mai napig azt gondolom, hogy Kocsár tanár úrnak ez a korszaka volt a legjobb a kórusműveit tekintve, Orbánnak is a legizgalmasabb időszaka volt ez, ezek a szinte leénekelhetetlen nehézségű, de hihetetlen szuggesztív és erős művek, és hát továbbra is
Tehát, hogyha van a 3-4 szerző, akire figyelek, akkor nyilván ez az Orbán Vajda Csemicki társaság, aki fontosak számomra, hogy mit írnak, és az is fontos, hogy ők mit mondanak az én műveimről. És amikor jöttünk idefele, eszembe jutott, amikor legutóbb itt voltunk az 50-esen, és arról készült egy fénykép, hogy sétálunk együtt Csemicki Miklóssal, Kocsár tanár úrral, feleségem Ági fotózta le, és az a tulajdonképpen utolsó fényképes emlék Kocsár tanár úrról nekem. Amúgy sem vagyunk egy ilyen együtt fotózkodós társaság, de az egy ilyen spontán fénykép, és olyan jó nézni, hogy tanár úr kicsit lehajtott fejjel, ahogy akkoriban ment, és 2 oldalt, meg a 2 volt tanítványa. Szóval nekem ez egy szép emlék volt. Csak ezt akartam elmesélni. Az nekünk is nagyon szép emlék, és máig sajnálom, hogy nem készült róla videófelvétel, csak hangfelvétel, de az egy kuriózum volt ott akkor a 3 zeneszerző, Tóth Péter, Csemicki, Kocsár még tanár úr, ugye meg a Tóth Árpád is, és Koncsol László, Koncsol Laci bácsi is akkor még élt, úgyhogy ez egy emlékezetes. Hát nagyon bízom benne, hogy a 60-as is egy emlékezetes lesz. És, én biztos vagyok benne. És hogy ezt a művet, amivel megtisztelték bennünket, hogy ezt úgy tudjuk majd előadni, hogy a zeneszerző megelégedettségére szolgáljon, és tényleg, hogy visszahald azt, amit beleképzeltél, és jó leső érzést töltsön el tőle. Köszönöm szépen, de én biztos vagyok benne, hogy így lesz, úgyhogy ti is higgyetek benne, csak az a kérésem. Köszönöm szépen. Nagyon szépen köszönöm, és